Szia, Richard vagyok. Szeretnéd-e tudni, hogy a munkatársam Kong hogyan keresett január 17-én, tehát január 17 péntek volt, tehát 2020 ebben az évben, 500 dollár. Ha akarod tudni, szeretnéd tudni, akkor maradj velem, mert át fogok adni néhány információt, ami lehet, hogy fog neked segíteni. Lehet, hogy valaki olyan vagy, aki most vagy azon gondolkozol, hogy elinduljál, hogy dolgozzál online, és nem tudod, hogy hogyan vagy, már lehet, hogy valaki olyan vagy, aki már elindultál, van egy üzleted, és lehet, hogy meg vagy akadva, nem tudod, hogy kell promoválni, nem tudod, hogy kell forgalmat generálni, és akkor jó helyen vagy. Tehát akkor lássuk, hogy a munkatársam hogyan is érte el azt, hogy 500 dollárt keresett, és tulajdonképpen hogy is működik ez a folyamat. Az első dolog az, hogy kell legyen egy ajánlat. Tehát egy ajánlatot. Mi lehet ez az ajánlat? Az ajánlat lehet termék, lehet egy üzlet, lehet egy szolgáltatás, egy lehetőség. Tehát kell válasszál magadnak, hogy egy terméket, egy szolgáltatást, egy üzletet, tehát amit te majd ajánlsz. És az egyik legjobb ajánlat lehet azok a termékek, azok az üzletek, amelyeket nem te állítod elő, tehát másoknak a termékeit ajánlod. Tehát ezek az egyik legjobb, legkönnyebb, főleg ezek azoknak az embereknek ajánlható, akik kezdők, akik technikailag nem állnak jó. Tehát olyan terméket ajánlni, promoválni, ami másnak a terméke, tehát nem te állítottad elő. És akkor igaz, említettem azt a szót, hogy promoválni. Tehát a következő az, hogy a reklám. Tehát kell reklámot csinálni, tehát promoválni tulajdonképpen. Miért? Hogy mások is lássák. És el kell mondjam, hogy ezt egy hosszú folyamat, tehát egy hosszabb folyamat, amit kell csinálni. Nagyon sokan vannak, hogy elkezdik, és aztán egyszer csak megállnak, lehet egy hónap múlva, 2 hónap múlva, tehát van olyan is, amely 2 hét múlva. Kell folytatni ezt a reklámot, mivel ez egy hosszabb folyamat, és ez úgy fog működni. Nagyon fontos, hogy ez az ajánlat, ez a termék egy olyan termék legyen, amire van bizonylat, hogy vásárolják emberek, van kereslet, be tudod bizonyítani, hogy valaki megvásárolta, be tudod bizonyítani, hogy kapott valaki érte pénzt. Tehát, ahogy mutattam itt az előbb, tehát menjünk akkor a Facebook oldalára, igaz, a reklámról van szó, promoválás, ugye hol, például a szociális médiákon, tehát itt vagyunk a munkatársamnak az oldalán, és ahogy látod, ő mást is posztol, nem csak üzleti dolgokat, és akkor, ahogy látod, január 17-én, ugye 17-én volt az 500 dolláros jutaléka, és itt van, tehát január 16-án, ahogy látod, január 16-án még egy 500 dolláros jutaléka volt, és el kell mondjam, neki a foglalkozása a rendőr. Tehát nemrég végezte el a rendőrakadémiát, és mellette, a munkahely mellett, ugye ezzel is foglalkozik, és ahogy látod, nagyon jól keres, és ez a promoválás. Tehát egy olyan terméket promoválj, amit vásárolnak, amire adnak, kapsz jutalékot. Tehát, hogy láttad, jutalékot fizetnek ki a termék után, tehát működik. Tehát egy olyan ajánlatot, egy olyan terméket válasszál, amire van kereslet, emberek megvásárolják,
és kapnak jutalékot utána, ez nagyon fontos. És a következő lépés az pedig, a forgalom. Tehát forgalom létrehozása. Ahogy láttad itt az előző képekben, tehát ő mit használt a munkatársa? A szociális médiát. Tehát a Facebookot lehet használni, ugye én itt a YouTube-on vagyok, tehát lehet a YouTube-ot használni, lehet az Instagramot, Pinterest, Twitter és más szociális média platformok, melyek tulajdonképpen neked forgalmat generálnak. És el kell mondjam, ingyen, tehát ingyen forgalom generáló motorok tulajdonképpen. A te dolgod az, hogy láttad, hogy posztolját, posztol, töltsél fel anyagokat, ahogy láttad előbb a munkatársaim, tehát posztol, dolgozik, és tölti fel az internetre az anyagokat, a bizonyítványokat, ez nagyon fontos, és akkor látod, hogy így lesz a forgalom. Tehát, ami nagyon fontos, és tulajdonképpen mi a forgalom? Tehát a forgalom az, amikor lássák, emberek lássák a te ajánlatodat, ami lehet termék, üzlet, szolgáltatás. Tehát ez a forgalom, ami tehát tulajdonképpen emberi szemek lássák a te termékedet. Ez a fontos. És ahogy mondtam, többfajta forgalom van. Persze van az online, és van offline. Lehet offline is, tehát azt jelenti, hogy nem az internetet használod, hanem például plakátok, ilyen cédulák, flyerek, hirdetések, újságban, hirdetés rádióban, különböző bannereket lehet használni, névjegykártya, és ilyen offline technikák, ezzel is lehet forgalmat generálni, tehát így is működik. De hát most már ugye az internet korszakában, tehát ez most már sokkal könnyebb, igaz, ahogy láttad, mi az internetet használjuk, és ez így működik. Tehát még egyszer, ha eredményeket akarsz online, akkor erre a három lépésre van szükséged. Legyen egy ajánlatod, egy terméked, egy üzleted, egy szolgáltatásod. Második, hogy reklámot csinálj, tehát promovált, minél több ember lássa, és forgalmat generál, tehát használd a szociális médiákat, és minél több ember lássa, mit az ajánlatodat, tehát ez így működik, és így tudsz eredményeket elérni az interneten. Oké, akkor ennyi lett volna. Ha akarod tudni, melyik programban dolgozunk mi, a csapattársaimmal, akkor a videóm alatt van egy linkot, meg tudod nézni, tulajdonképpen kapsz egy ingyen videót, hogy hogy is működik ez. Akkor ennyi volt, még egyszer köszönöm, nézted a videót, minden jót kívánok, és szia!